Jó reggelt, az előbb ez a darab onnan leesett a mennyezetről. Ez reméljük, hogy jó előjel ahhoz, hogy elmenjünk a Golán-fennsíkra. A terv tehát az volt, hogy eljutok a Golán-fennsík szír ellenőrzésű részére. Itt még 2024. decembere Assad elnök hatalmának megdöntése előtt voltunk. Egy jó nagy esővel indult a nap. Nem a 67-es háborúnak állít emléket, hanem éppen, hogy az azt követő 73-as háborúnak. Ezt hívják Jom Kipuri háborúnak, vagy pedig Ramadáni háborúnak. Érdekes, hogy akkor októberre esett Ramadán, hogy ez egyre inkább jön előre, tehát most már áprilisban van éppen, de akkor még jobb lesz, amikor majd télen lesz, mert akkor még rövidebb lesz a nap, amikor nem lehet enni. Legalábbis azon, akik követik ezt. És ő Hafez Assad, aki akkor volt Szíria elnöke. Szóval a 73-as háború úgy indult, hogy Szíria és Egyiptom két oldalról megtámadta Izraelt, hogy kiszorítsa az általa 67-ben megszállt területekről, tehát Szíria fel a Golán-fennsíkról, Egyiptom felől pedig a Sínai félszigetről. Ez nagyon jó. Ez nagyon izgalmas lesz. Assad elnököt látjuk parancsnokai társaságában, és itt pedig a szír katona géppuskával, illetve a szír katonák szovjet tankokon próbálják visszavenni a Golán-fennsíkot. They engrave on stones. És most jön Palmyra. No peppers, no onions, you know. Here we can see Palmyra, the kingdom of Palmyra. Here we can see the queen Zenobia renouncing the freedom of her kingdom from the Roman Empire. Korean engineers. Észak-koreai festő 1998-ból. És tehát Zenobia ott a palmyrai római színházban áll, és észak-koreai festőművén van megörökítve ez a jelenet. Itt pedig a Hattini csata 1187 után látjuk, hogy Szaladin a kereszteseket megadásra kényszeríti. Ebben a teremben egy meglehetősen régi filmet vetítenek arról, hogyan látja Szíria az arab-izraeli konfliktust, különösen az 1973-as októberi háborút. A végén a himnuszt is lejátsszák, ezt természetesen állva kell végighallgatni. Aztán felmegyünk a körpanoráma termébe, ahol a 73-as háború egy szír szempontból dicsőséges mozzanatát örökítették meg. Csata jelenet a Golán-fennsíkon. 20 perc alatt forog körbe ez a központi nézőtér. A háttérben Damaszkusz, az előtérben pedig Kuneitra falu látható. Ezen a környéken komoly bajba kerültek az izraeliek. Kis híja volt, hogy a szír hadsereg teljesen áttörjön és visszafoglalja a Golán-fennsíkot. Egy mecsetet, itt pedig egy templomot. Ez így 15 méter addig, amíg elkezdődik az igazi festmény, ez pedig 1950 négyzetméter itt körben. Az izraeliek pár nap alatt stabilizálták a frontot és ellentámadásba mentek át, Kuneitrát is elfoglalták. Ott egy zsákmányolt izraeli tankot látunk, igazi, és mögötte kezdődik a festmény. Az izraeli csapatok 1974-ben vonultak ki, az addigra nagyrészt rommá vált Kuneitrából.
Ebben a teremben Hafez al-Assad akkori elnök és családja látható, a jobb szélen utódja Bashar. És az észak-koreai vezető Kim Il-sung. Ahogy már kiderülhetett, Észak-Korea segítette felépíteni ezt a múzeumot, mégpedig a háború 25. évfordulójára. Ezeket a leveleket az elnöknek küldték, és vérrel írták őket, itt az elmondás szerint. Optikai illúzió, hogy itt egyenesnek tűnik a szőnyeg, de hogyha itt elsétálunk, akkor mindjárt nem úgy néz ki. Ez egy SAM 2-es rakéta. So it's air defense, is it? Air defense. Itt egy MiG-21-es váltó. Ez pedig az első szír űrhajós 1987-ből, az ő visszatérő űrkapszulája. Itt megkérdeztem, hogy hívták a szír űrhajóst. Azt válaszolták, hogy nem mondhatják meg a nevét. Kérdeztem, hogy miért. Azért, mert a polgárháború idején az Assad rezsimmel szemben álló felkelőkhöz csatlakozott. Természetesen aztán utána néztem. A szír kozmonauta neve Muhammad Faris. Az Interkosmos program keretében ment ő is fel az űrbe, ahogy Farkas Bertalan is. Egy PMB és egy BTR 60 szovjet csapatszállító páncélozott harcjármű. Ez a panoráma és a múzeum értelemszerűen a Szíria számára sikeres részét mutatja be a háborúnak, azt az első 2 napot, amikor sikerült egy kicsit visszaszorítaniuk az izraeli erőket, és nem arra helyezi a hangsúlyt, hogy utána az izraeliek visszafoglalták ezeket a területeket, sőt, még egy kis előrehaladást is elértek, és végül a tűzszünet visszaállította a korábbi megszállási határvonalat. De mindenképpen ez a rövid, sikeres periódus a szír nemzeti büszkeségnek egy fontos tényezője, tehát a szíriaiak büszkék arra, hogy sikerült ebben a 2-3 napban oda csapniuk Izraelnek. Azon az oldalon a szír hadsereg fegyvereit láttuk, szovjet gyártmányú fegyverek, itt pedig az általuk zsákmányolt izraeli, illetve lelőtt izraeli katonai eszközöket. Itt egy francia gyártmányú Mirage-nak a romjait, roncsait látjuk, és körben pedig tankok, szállító harcjármű és egy bombázó. Aztán elindultunk a Golán-fennsík felé. A terület 2/3-át az 1967-es arab-izraeli háborúban foglalta el Izrael. 1981-ben pedig nemzetközileg el nem ismert módon annektálta is ezt a területet. Sajnos ezt bebuktuk, és ezen a checkpointon nem engedtek át minket, úgyhogy a Golán-fennsík meglátogatása ez ezúttal kimarad. A biztonsági helyzet romlására hivatkozva nem engedtek minket tovább, úgyhogy most vissza Damaszkuszba. De még szerencsé, hogy megnéztük a 1973-as háborús múzeumot és ezt a panorámát. 2024-ben Assad bukásakor Izrael elfoglalta a Golán addig szír részét is. 50 év után a panorámaképen látott Kunejtra újra izraeli ellenőrzés alá került. Ott jártamkor még más volt a helyzet. Most, hogy visszaérünk Damaszkuszba, kaptam a telefonomra egy üzenetet, hogy üdvözöljük Izraelben. Hát a telefonom úgy gondolta, hogy Izraelben vagyunk, pedig nagyon nem ez a helyzet. Fogyasztjuk a tegnapi maradékot. A Golán-fennsík helyett most meg tudjuk nézni röviden a Nemzeti Múzeumot,
Elvileg már bezárt 2:30-kor, de itt úgy tűnik, hogy sikerült elintézni, hogy fél óra alatt körbe szaladhassunk legalább. Sikerült azért megmenteni pár szobrot Palmyrával. Ez az oroszlán szobor Palmyrából való, Állat istenség templomát őrizte. A lábai között egy szarvas található, ugye ez is azt szimbolizálja, hogy aki ide belép, az védelem alatt áll, nem kell attól félnie, hogy erőszak éri. És jelenleg olasz régészek próbálják rekonstruálni ezt a szobrot, tehát a sötétebb részei azok az eredetiek, a világosak pedig a kiegészítések. Ott van szemben az Ánehemi Díja piac, ott, csak eddig mindig a másik irányból jöttünk, vagy ott keresztbe el. Úgyhogy nem ismertem fel így elsőként. Az utolsó estémen még körülnéztem egy kicsit a damaszkuszi éjszakában, a város egyik keresztény negyedében. Buli mindig van, áram nem mindig, de erre van ott a generátor.